lázadás, mármint vandálkodó lázadás, kukák felgyújtogatása, és ezzel persze a rendszer ellen próbálnak tenni nagyon hatásosan. Itt vannak a barátaim, és emberek között vagyunk addig is, amíg jövünk a buszon. Csupán csak ennyi. Van zöld övezet, ami nincsen telehány, jó, ezt vissza. És nyakig koszosan ez most így kézenfekvő. Zajlik az élet. Hogy itt nem iszik senki, és sosem füvesznek. Mert itt lehet inni, szívni, drogozni, LSD-zni, gombázni, spurizni, extázis tablettázni, és zsonglőrködni. Here's a very nice place, and it's to relax and chill, and we can smoke and drink, and yes, it's fine. A fű. Igen. Nem, majd a gyep, én úgy értem. Meg a marihuána. Igen, a fű két értelemben. Így van. Hát, meg az, hogy itt vagyunk mindannyian, és egy szellemként drogozunk, és nem értünk egyet azzal, hogy ezt be kéne tiltani, meg ilyenek. Mert itt jó szívni. Hú, Isten, nem tudom elmondani, mert zöld a fa, meg a fű, szeretünk repülni, inni, és evezni az életet. Az alkohol és az ismerősök. És a mocsoktól. Van áram, süt a nap, megnéz hátra. Szerintem adja magát. Pár hete elváltam, úgyhogy szerintem itt legjobb helyen vagyok. Mert szeretem a pinát. Nagyon szereted a pinát? Igen. Köszi, nagyon kedves. És te milyen? Te is szereted a pinát? Igen, imádom a pinát azért. Te is azért jöttél ide? Hát csak emiatt. Hát leginkább emiatt. Meg van itt egy tó, meleg van. Meg hát a pina. Zajlik az élet.